jöttünk megnézni, mi történik itt valamelyik este, hogy mi történik azokkal, akik az utolsó vonat után érkeznek ide, és azt láttuk, hogy az épület bezár, akik itt rekedtek, mert csak a hajnali vonattal tudnak elmenni, azok itt a földön próbálnak aludni. Kisgyermekes családok vannak, akik közül a gyerekek nagyon éhesek, úgyhogy másnapra megszerveztünk egy gyors kiszállást, és aztán úgy tűnik, hogy ez ezzé fajult. Néhány alapvető szabály. Az adományokat folyamatosan, ha valamit már tudtok, nem baj, hát ha vannak újdonságok, folyamatosan fogadjuk most már 0-tól 24 óráig itt. Hogyha meglátjátok, hogy valaki jön, menjetek ki elé, segítsetek. Azt hallottuk, hogy 15 000-en vannak a szerb oldalon ebben a pillanatban, és próbálnak átjutni. Tehát hosszú időszakra kell felkészülni. Itt most olyan emberek vannak bajban, akiknek jól esik, hogyha mi egy kicsit tudunk segíteni. Nálam ez nem volt kérdés, inkább az, hogy mikor érjek rá, mikor tudok jönni. Nem kell minden nap itt lenni. Hát éljétek emellett a saját életeteket, mert 1-2 hét alatt ki lehet égni. Ebben az épületben jelenleg élelmiszert, ruhaneműket tárolunk. Mondja a néni, hogy ő 2 liter tejet hozott csak. Nincsen kevés. Mert annak a kisbabának, aki 2 hónapja nem ivott tejet, az egy pohár, az a óriási kincs. Úgyhogy ezt mindig mondjátok el, hogy minden pici apróság számít. Jó? Jó napot! Jó napot kívánok! Amiket szeretnénk beadni. Jó napot! Dobozokat kéne nekem oda segíteni. Ebben vannak mindenféle ruhanemű, gyerekdolgok, felnőtt dolgok. Aha, szuper. Farmerok. Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük szépen. De jó, azoknak mindig nagyon örülnek a Ilyen gyerekek. friss babák vannak ott. De jó. Ennyi volt. Köszönjük szépen. Van egy másik épületünk a tér túlsó oldalán, ott raktározzuk a ruhákat, illetve a beérkező adományokat. 300 és 500 között szerintem, kb. Aki valamit is hozott. Éjszaka nem tudjuk, hogy mi várható. Tehát sok menekültet gyűjtöttek össze. Nagyon sok kisgyerek van közöttük. Ők várhatóan 2 nappal később érnek mindig ide. Do you speak English? Can you speak English? Yeah, okay. We are Thank you. getting food and we will go together to the railway station. 2 madam, 6 family. My friend 3 Okay, family. we will 1 waiting madam. for them. And we will go together there. Yes. Okay. In the camp? It's not a camp. Yes. It's just the station. How was the police station? Bad. Bad. But But we now can't you are- say bad. Yes. I have 1 year and a half in Turkey because I work there to get money. After we To travel. yes we give money to someone. Itt van egy konnektor, amin tudják a telefonjaikat tölteni, illetve ha lesz internet, akkor tudnak kommunikálni azokkal, akik még otthon vannak, illetve azokkal, akikhez mennek esetleg más országban vagy más táborban. Where is your wife? My wife is in Syria now. Me and all the family we going to Jordani. Yes. We have uncle there. You can't find or can't buy a SIM card here because if you have a real identity card, Hungarian one, and an address, with an address, you can buy it. But without this, you can't. It's not like Greece. Yes. I hope to take my wife with me, but it's too much difficult. We have a baby and Oh, really? I can't put my baby in all this. The train, the last one, is went to Budapest. Az utolsó vonat után itt maradóknak tudunk biztosítani polifómot, az egész alá kerül egy ilyen tiszta karton papír, mivel ugye ez egy maskakő, tehát itt elég nehéz aludni. A taxisok is belátták, hogy az, aki utazni akar, az úgyis a Doroston fogja keresni a taxit. Szükségtelen az, hogy itt az ideérkezőket körülzsongják és megpróbáljanak fuvart szerezni. A Ferences rend egyik épületében készítjük az egységcsomagokat és a szendvicseket, amit utána itt az ideérkezőknek kiosztunk. Do you want to eat something or drink? Yeah, come with me. Sure. With me. Yeah,
Volt olyan jelenet a mai nap folyamán, hogy pénzt akartak nekünk adni azért, hogy mi ételt osztunk nekik, de nem akarok elfogadni a pénzt egy olyan embertől, aki 3000 kilométeren keresztül próbál eljutni egy olyan országba, ahol élni tud, miközben egy olyan helyről jön, ahol lőnek és bombáznak. Valószínűleg ez nem itt fog eldőlni. I know. So, you know Dublin? Of course. Yes, but we do the stamp here. So we don't want to stay here. Például azzal vádoltak minket, hogy miért nem a hajléktalanokon segítünk. Ugye megmaradt élelmiszeradagokat a hajléktalan szálon keresztül eljuttatjuk olyan telephelyekre, ahol ezeket ki is tudják még azon nyomban osztani. Én más szervezetben is benne vagyok, mi rendszeresen tartottunk a hajléktalanoknak is adománygyűjtést. Ezután már csak mosolyogva annyit tudott mondani az úr, hogy szeretné, hogyha minél többen lennénk. Van egy csomó olyan probléma, amit ez a hivatalos rendszer a maga berögződései miatt nem képes megoldani. Can we live here? I think it's hard here. Az, hogy valakinek információt adjunk, az, hogy a saját nyelvén tudjon tájékozódni, hogy fogkefét kapjon, hogy tisztálkodni tudjon, hogy élelmiszert kapjon. Ezt üzenik a szegediek. A gyümölcs nagyon fontos, mivel az alatt a 3 nap alatt, amíg az eljárásban vannak, nem kapnak csak szendvicset, illetve abból is nagyon keveset. Most nagyon fontos lenne a gyereksapi, a meleg miatt, meg a szúnyogriasztó, mert kint az ártérben egyszerűen tegnap 10 perc alatt sírtunk, már annyira csíptek, és nagyon sok kisgyerek van ott. Ezen kívül még olyan gyógyszertári cuccokra, amivel a sebesült lábat el lehet látni, mert nagyon sokan érkeznek ilyen sérüléssel ide. Van egészségügy is valaki? Bocsánat. Egészségügy is van közül. Sebekén For lips. Sorry, can you? Lips. Alcohol disinfectation. Okay, you can cut. A higiéniára nagyon vigyázzatok, kesztyű, vagy ha nem akartok kesztyűt húzni, mert úgy érzitek, hogy azzal megbántanátok őket, akkor fertőtlenítés ezzel a trutyival, remélem, hogy mindenkinek van. A higiéniás problémák ugye a WC-vel kezdődtek leginkább, mivel ugye az épületben csak pénzért lehet WC-t használni, az ideérkezőknek gyakorlatilag nincs egyetlen darab forintjuk sem. Itt található 3 mobil WC. Kialakítottunk egy tisztálkodási pontot, ahol van szappan, osztunk ilyen törlőkendőket, hogy tudjanak tisztálkodni, illetve most már fölkészültünk fogkefével is. Can you tell me from where I can go to train station? Thank you. You are now on the train. This is the train station. Yes. Nézzük meg, hogy hova megy. Bicske, oké. You have to go to the camp, right? On the paper. Yes, I don't want to. 10 minutes. 10 minutes? You have 10 minutes. Where are you going to now? Come. Yalla. Where are you going? Thank you very much. You have 10 minutes. So let's go. So you can go with this train to Budapest and you mustn't smoke. You don't smoke on the train. You mustn't smoke on the train. Thank you very much. Okay. Good luck. Hello, hello. Yeah. Nem mennek tovább Pesten sehova, mert megbüntetik őket. Csak így törvénysértőeknek így minden segíten. Az fontos, hogy valaki Bicskére megy, és tehát mindannyian Budapest-Kelenföld végállomáson fognak leszállni, akiket itt Igen. Úgy, mint ahogy másfél éve csinálják, igen. Hát vannak, akik Debrecenbe utaznak, és nekik át kell szállni Cegléden. Hát úgyse fognak maguktól leszállni szokás szerint. Szerintem talán azért már nem tudnak tájékozódni. Hát mert sajnos nem beszélnek angolul. Igen. Itt van egy-két srác, aki beszél angolul. Igen. Köszönjük az együttműködést! Nem vitatkozunk, nem vagyunk agresszívak, nem szólunk be senkinek. Ha gond van, akkor bátran lehet hívni a rendőrséget, a polgárőröket, nem volt még erre példa. Mit csinál? Előtte őket. Én meg azt untam meg, hogy csak felháborodom azon, hogy én nem ilyen vagyok, mint amit erről az országról képet sugallnak. Örülnék, hogyha ezt az emberek példának vennék, de elsősorban azért csatlakoztam, mert fontosnak tartom, hogy
megkönnyítsük ezeknek az embereknek a helyzetét, a környezet is sokkal könnyebben átvészeli ezt az egészet, hogyha mi koordináljuk tulajdonképpen ezeket az embereket. Nekem ez más mondja magáit, meg nyomja a Facebookon a véleményét, meg az élet fölfogását osztja a többieknek, itt megosztjuk a vizet, és mindenki teszi, amit jónak lát. Szerintem minden szervező reméli, hogy ezekkel a pozitív élményekkel valamelyest hozzá tudunk járulni ahhoz, ami egy kép kialakulhat róluk, bennük az országról. 1, 2, 3. Köszönöm.